Hallottatok arról a szlogenről, miszerint a kutyatápok ideje lejárt? Én meg fölteszem azt a kérdést, hogy ez valóban így van, és ez minden kutyatápra vonatkozik. Szeretnék egy személyes élményt megosztani veletek, ebből még abban az időben, amikor még semmit nem tudtam a kutyák kiegyensúlyozott táplálkozásáról. A 3 kutyámnál átértünk a nyers étkezésre, mert azt hallottuk, hogy ez az allergia ellen nagyon jó, hiszen az egyik kutyámnál, a fülinél az allergia elég csúnyán előjött. Nagyon vörös volt a bőre, és csúnyán nyalta és rágta a lábát. Kipróbáltuk, betartottam minden előírást, és meg is szűntek az allergia tünetek, tényleg, én ezt nem vitatom. Utána áttértem a másik 2 kutyánál is, és egy idő múlva azt vettük észre, hogy a Boszkó annak ellenére, hogy megkapja az elérült mennyiséget, elkezd fogyni. A másik 2 kutyámnál meg olyan erős bélkluttyogás volt, olyan gyomorgörcsei voltak, hogy sűrűn járt hozzánk az állatorvos. Készült laborvizsgálat, a Boszkónál az jött ki eredmények, hogy a májértéke nagyon elszállt, a másik 2 kutyámra pedig azt mondta az állatorvos, hogy valószínű, hogy bakteriális fertőzés okozhatta náluk ezt a gyomor és bél problémát. És azt tanácsolta, hogy mindenféleképpen a Boszkónál májvédő tápot, a másik 2 kutyánál pedig emésztést elősegítő tápot adjak nekik. Betartottam a tanácsát, találtunk egy nagyon-nagyon jó márkát, aminél a Boszkónál 2 hónapra rá teljesen az AST érték a középszintre beállt, a másik 2 kutyámnál pedig megszűntek a bér és a gyomor problémák. Én azt mondom, hogy azoknak a tápoknak az ideje járt le, és jár le, amelyek nem biztosítják a kutyák számára kiegyensúlyozott étrendet. Hál' Istennek nagyon sok gazdi jön rá arra, hogy mindennek az alapja a megfelelő táplálkozás. Én azt tanácsolom a gazdiknak, hogy olvassanak az összetételek sorai között, és ismerjék meg azokat a tápokat, amelyeket állattakarmányozáshoz értő szakemberek állítottak össze, hiszen ez a szakmájuk. Ők tudják, hogy egy kutyáknak mire van szükségük. Hogyha elvesztél a tápok dzsungelébe rengetegében, és szeretnéd tudni, hogy a kutyának mi a megfelelő táp, akkor keres az ebrehab-shop.hu oldalon, ott pedig válaszd ki az online konzultációt. Várlak szeretettel, és jó egészséget kívánok neked és 4 lábú barátodnak!